Sziasztok! Ma rakott karfiolt és brokkolit fogok főzni, sütni. Ehhez már elkészítettük a brokkolit meg a karfiolt, ez már meg lett főzve, a rizs az meg lett párolva, most pedig azt látjátok majd, hogy a húst hogyan fogom elkészíteni. Tartsatok velem! Mint láttátok, a húst úgy készítem el, hogy lesz legalábbis ezt a húsos tölteléket, hogy először is egy kanálzsíron megfutatom a hagymát, mellé rakom a piros paprikát, illetve hát ezt a piros színű paprikát, amit én most használok, ezt kaptam, olcsóbb volt, mint a tévé paprika. Raktam mellé még három fej fokhagymát, egy fél deci paradicsomlevet, most hagyom egy kicsikét párolódni, majd rakok mellé a későbbiekben metélőhagymát, petrezselymet, borst, őrölt borst, római köményt, két kanál piros paprikát, egy kis majorannát, nem tudom, petrezselymet mondtam-e, de még majd azt is rakok mellé. Ha ez készen van, akkor mellé fogom majd keverni a rizst, és először megterítem majd egy kizsírozott jénaiba, vagy brokkolival, vagy karfiolal, ahogy adja magát, az alsó réteget, mellé, fölé rakom majd a húst és a rizst, majd még egy fedő réteg, ami szintén brokkoli és karfiol lesz, ezt leöntöm tejföl, tejszín, egy tojás keverékével is jó vastagon megszorom a tetejét sajttal. No, most már szépen párolódik a hús. Jöhet akkor most már hozzá a fűszerezés, ez a lé nem sokára úgyis elfő róla, és onnantól fogva pedig még egy picikét rá fogok sütni. Először is rakok bele sót, sima egyszerű házi só, semmi nagy humbuk, varázslat. Rakok bele egy fél kávés kanálnyi őrölt köményt, körülbelül ennyit. Megy bele őrölt fehér bors, hát ez nem tudom mennyire fehér, ez inkább az én nézetemben már fekete, de hát ez volt a csomagolásban. Rakok mellé schnitzlinget, közben megkeverem, majd most már elég rendesen rotyog. Szóval rakok mellé metélőhagymát, mindenkinek egyébként ajánlom, hogy kanállal csinálja, nehogy beleboruljon az egész. Ez mehet bele egy ilyen húpozott ártani emelt. Majoranna megy még mellé, szintén egy ilyen púpozott tabbacska. Hát, nem akarja az igazságot, szóval így. Mehet bele petrezselyem. És a végére hagytam a piros paprikát, picit lejjebb is veszem a gázt, nehogy oda égjen nekem. Piros paprikából én két púpozottat fogok beletenni. És akkor ezt összekeverem. A hús az körülbelül egy olyan fél kiló lehetett,
Igazából nem mértem meg. Disznóvágáskor ez így lett kiporcióhozva. De szerintem ez az ételhez nem is kell több. Ez egy olyan 2,5 fős családnak, mondom azt, mert még pici a gyerek, ez valószínűleg egy 2 napi adag lesz. Jó, akkor mehet mellé a rizs. Még egy picikét azért hagyom. Szóval még egy picikét azért hagyom főni. Ez sima, egyszerű, hagyományos jázmin rizs. Nem tasakos, hanem ez a zacskós kiszerelésű. Mi ezt jobban preferáljuk, úgyhogy ezért inkább ezt tesszük. De természetesen a zacskós rizs az talán gyorsabban készen van. Hoppá, ugrálnak kifelé a rizsszenek. Jó, ez is készült. Össze van szépen keverve. El is zárom, most pedig majd megtöltöm a jénait, amit már előzőleg kikentem zsírral. Jó, és akkor ugye, amit ti nem láttatok, én már ezt a jénait kikentem zsírral. Elkészült a rakott karfiol brokkolival, bent volt a sütőbe 180 fokon 25 percet, és látjátok, ilyen szépen megbarnult a teteje. Jó étvágyat hozzá!